6,5 éves vagyok, van egy fiú szerelmes párom is. A bokorral kezdődött. Úgyhogy len voltunk az udvaron, és mondtam, Tomi, gyere be a bokorba. Én választottam ki a helyet, a legrejtekesebbet, és letérgelt elém a pocak, mondta, hogy én szeretlek, mondtam én is. Kérdezte, hogy megcsokolhatom-e a kezedet. Mondtam, hát tőlem, és megcsokolta a kézfejemet. Utána történt az, hogy fölmentünk, megmondtuk az óvónéninek. Ti vagytok a legszerelmesebbek? Igen. Ezt te honnan gondolod? Hát mert a többi azok mindig összevesznek. És ti nem szoktatok veszegetni a pocokkal? Mi nem, soha. Én még nem nagyon ismerek olyan 6 éves kislányt, aki igazán úgy érzi, hogy ő szerelmes. És akkor is tudja mondani. Azért, mert nem tudom. Ezt nem tudom kifejezni. Hát mit érzel akkor, amikor azt mondod, hogy hiányzik? Honnan tudod, hogy hiányzik? A szívemből. Hogy érzem a szívemben, hogy hiányzik a pocak. Kin múlik ez szerinted, vagy min múlik, hogy nagykorotokban is ilyen szerelmesek legyetek? Rajtunk. Egyformán mind a kettőnkön. És hogyha mégse beléd lesz szerelmes a Tamás, mikor már iskolás lesz, vagy nagyobb, felnőtt? Biztosan belém. Miért? Mert megesküdött előttem a bokorban. Mire esküdött meg? Hogy nem mondja el? És te biztos vagy benne? Igen, Bízol benne? bízom. És mi lesz akkor, Kata, hogyha leszeretsz vele valaki másba, és te felejted elő? Én nem fogom elfelejteni. Mert én nem akarom őt elfelejteni. Hát lehet, hogy nem fogod elfelejteni, de beleszeretsz egy másik fiúba, akinek még szebb kék szeme van. Mindegy, az nekem csak a Tomi legyen az.